Nos, barátom, készen állsz már találkozni a társaságommal? Ezek itt mind várják, hogy bemutatkozhassanak. Ne félj, ők csak köszönteni szeretnének. Bioport állattár, 10 állati halálok. De mielőtt belevágnánk, jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Nagyon hülyén is meg lehet halni. Most nem feltétlenül a Darwin-díjasok prezentációira gondolok, hanem a Bal végzet komikumára, amely nem kíméli még az érdemes embereket sem. A végzet többek között az állatok formáját is felveti, témát adva a mostani videónak. 10 történetet mesélek el, ebből egy kamu. Hogy melyik, az a végén kiderül. Az őskori emberek közül kevesen élték meg az öregkort, főleg a gyermekkori halandóság apasztotta a várható életévek számát. Többen szenvedtek erőszakos halált, mint manapság. Különösebben a fiatal férfiak körében volt ezek aránya 15-20%-os, viszont meglepően kevesen, kb. 2% az, aki különböző állattámadások következtében halt meg. A civilizáció korszakába lépve még kisebb lett ennek az esélye, de mivel tudjuk, hogy a kis esély a balszerencse fő keltetője, ennek köszönhetően érdekes halálesetek is bőven színesítik a történelem napjait. Aeschylos Krisztus előtt 456. Ünnepelt athéni drámaíró volt, a perzsák elleni honvédő háborúk hőse. Éppen a szürakuszai Tirannisz vendégszeretet élvezte Szicíliában, aki nem egy görög dinoszaurusz volt, hanem egy férfiú, akit a népének szeretete annak zsarnokává emelt. De a történet nem róla szól, hanem a sikeres tragédia szerzőről. És ha már görög és dráma, nem maradt el egy tragikus jóslat sem, amely szerint a neves férfiú halálának oka előreláthatóan egy fejére hulló ház lesz. Emiatt Aeschylos kifejezetten került az épületeket, inkább a szabadba töltötte az idejét. Itt jön be 2 másik szereplő, a szakállas saskeselyű és egy görög teknős. Az elbeszélés szerint a saskeselyű karmaiból hullott alá egy teknős, mint egy bomba, a cél pedig az írónk napsütésben csupasz sziklaként csillogó kobakja volt, akit ezáltal utolért a végzet a fejére hullt ház formájában. A történet merész kitalációnak tűnik, és amíg nem is lenne igaz, elképzelhető. Miután a keselyük valahol mutatják ezt a viselkedést. A nagyobb csontokat és a teknősöket sziklákra ejtve törik fel. Pech. Tanulság, a hajbeültetés életet menthet. Krotoni Milón, Krisztus előtt 6. század. Nem csak a modern korban sztárok a legösszetetlen olimpikonok. Az originál olimpiai játékok legnagyobb sugárzású sztárja volt Krotoni Milón, aki 6-szoros nyertese volt a legnépszerűbb versenyszámnak, a birkózásnak. Emellett olyan show-elemekkel tarkította a repertoárját, mint azt a csodaként feljegyzett mutatvány, amely során egy 4 éves ökröt 1500 méteren keresztül cipelt a vállán, ami minimum 500 kg lehetett. De ez csak az előjáték volt, utána letette a földre és agyonütötte az állatot, aztán végül meg is ette. Ennek fényében a vegánok méltóbb halált talán el se tudtak volna képzelni annál, mint ami végül érte az erőművészt. Meglátott ugyanis egyszer egy kettéhasadt fát, amely látvány felgerjesztette magában a fitnessgurút, és puszta kézzel próbálta szétveszíteni a fát a hasadék mentén. Csak most nem győzött, a fa ellenállt, és összecsukódva csapdába ejtette a hősünket. A maga tehetetlen Milóra egy oroszlán talált rá, és azonból meg is csócsálta. Érdekes, hogy a tanulságos esetről szóló alkotások zömében fenéken harpja a fenevad a hőst, a fene Augusztusát. Tanulság, egy birkózónak mindig legyen kéznél vazelin. 7. Kleopátra, Krisztus előtt 30. Talán az egyik legismertebb állatos haláleset, legalábbis a hagyomány szerint. Mivel régen volt, csak a régi történetokra tudunk támaszkodni, mint az előző esetekben is, és csak azt tudjuk megfontolni, hogy elvileg valóban megtörténhetette így. Lássuk a történet főszereplőjét, a görög származásúként Egyiptom felett uralkodó Kleopátra, szám szerint a 7.
Miután a történelem legismertebb tragikomeráncával szolgált, kicses halálesetekkel, máig egyfajta divatikon. Módot hagyva az újraítékeléseknek, legújabban például a bőrszínének estek neki, teljesen oda-vissza, bárhogy feketének ábrázolják, úgy lehetne kínai és eszkimó is. De görög volt, mint mondtam, tekintélyes orral, ami akkoriban a görög-latin világban kifejezetten szexinek számított. A sztória röviden. Nagy Sándor hadvezérnek Ptolemaiosznak volt egyenessági leszármazottja, többszörösen, mert a beltenyésztés szokását is átvette a család az egyiptomi fáraóktól. Maga is kénytelen volt folytatni a hagyományt, mikor hozzáment öccséhez, a vele társulatolóként fáraóskodó 13. Ptolemaioszhoz. Jól össze is veszett vele, menekülni kényszerült. Az öccse nem sokáig örülhetett a győzelmének, mert jól elszámította magát a római politikában, és úgy gondolta, hogy Julius Cézár jó néven veszi a lefejezi riválisát, a hozzá menekült Pompeiuszt. Ez logikus lépésnek tűnt, de Cézár zokon vette ezt, ami meg logikátlannak. De íme a megoldás. Kleopátra szőnyegbe csavarva csempésztette be magát Cézárhoz, aki menten bele is csavarodott. Szóval, hogy nem, 13. Ptolemaiosz a Nílusba fulladt, Kleopátráé lett a trón, a még fiatalabb öccsével, akit később eltett a lából a biztonság kedvéért. Cézár segítségért kapott tőle egy fiúgyereket, aztán Cézárt is jól megszurkálták, jött némi zúzevar, vagy vele a második triumvirátus. Legpotensebb a háromból Marcus Antonius volt, akit szintén elbűvölt Kleopátra, és neki 3 gyereket szült. A fényűző családi élének Octavianus, illetve annak serege vetett véget. Marcus azt hitte, hogy Kleopátra öngyilkos lett, csak meg Kleopátra ezt üzente neki, majd római szokás szerint kardjába dőlt. Miután Octavianus közölte az uralkodó nővel, hogy meghívja a római diadalmenetére, Kleopátra úgy döntött, elkerülje a szégyent, és a rómaiak által őrzött palotában elhatározásra jutott. No, itt jön a témához a kapcsolódó sztorink. Octavianusnak többet ér Kleopátra élve, hiszen micsoda látványosság lett volna felvonultatni. Így Kleopátrának cserhez kellett folyamodnia. Kígyót csempésztetett, vagy kígyókat csempésztetett be magához. Ez a kígyó nem volt más, mint az áspis vagy ureus kígyó, mai modern nevén egyiptomi kobra, amely a fáraók egyik jelképállata is volt egyben. Több ókori történetíró szerint a bőrén több tűzszórásnyomot találtak, ezért úgy vélték, hogy a hatékosság érdekében tűvel juttatta be magának, illetve kész szolgálójának a mérget. Az egyiptomi kobra idegmérge amúgy szupererős, akár 10 perc alatt is beállhat a halál. Valaki kérti a történet igazságát, szerintük ez a kobra túl nagy ahhoz, hogy csak úgy becsempészék, emellett sokszor szárazon harap, vagyis amikor védekezik, nem pazarolja a drága mérgét. Ezért inkább a mérgezést gyanítják a halálukának. Ellenérv, Octavianusnak éppen a legyőzött Kleopátra életben tartása volt a célja, a tükkel való rásegítés révén biztos volt a méregbevitel, meg egyébként is miért kellett volna kitalálni ezt a bonyolult halálnemet. Tanulság csak a óvatosan latin szeretőkkel. Első Basileios, Krisztus után 886. Róma örökségét Bizánc vitte tovább, sokáig úgy látszott sikerrel. Az egyik ilyen sikeres uralkodó volt Basileios, az első ilyen néven, aki egyszerű bulgáriai pankrátorból küzdött el fel magát a császári címig, az előző császár életét sem kímélve, ami azért gáz, mert elvileg annak volt a testőre. A sajnálatos munkai malőr után eredményes császár lett, aki szebb halált érdemelt volna. Történt ugyanis, hogy vadászat közben az elejtett szarvasbika úgy döntött, nem adja föl, és felpattanva tovább szaladt. Igen ám, de az agancsa az uralkodó övébe akadt, így azt cipelte magával, árkombokron keresztül. Az egyik kísérő mentette meg a kínos helyzetet, a késével elvágva az övet. De végül ő is spórul járt, mert gyilkosság kísérletét kivégezték. Basileios végül a baleset következtében kialakuló szepszis vitt el. Tanulság. Ha császárodott egy szarvas hurcolásza az övénél fogva, segítség helyett inkább imádkozza lelküdvért. Első Henrik, 1135. Van, akit a kalandvágya, van, akit az étvágya veszélyeztet. Első Henrik sikeres uralkodó, Hódító Vilmos 4. fia volt, aki tudott írni és olvasni is, tehát igazi tudósnak számított, meg is kapta a könyves jelzőt. Nagy tudása mellett a természete is nagy volt, 2 törvényes gyereke mellett legalább 24 balkéző valót is feljegyzett a komoly történettudomány. De nem a szexuális étvágya vitte el a neves angol uralkodót a sírba, hanem a valódi. Egyik kedvenc étele volt az ingola, vagy más néven ósóhal. Nem angolna, bár hasonlóan kígyószerű, de nem rokona. Életmódja szerint főként parazita. Rácuppan a kőszájával a halakra és annak testnedvein él. Bár nem olyan mértékben, mint a rokonai, a nyálkáshalak, nagyban termelik az ingolák is a nyálkát, amiatt nehéz megragadniuk a ragadozóknak, és nem sok gusztusul lenne miatt megkóstolni, de valakik oda vannak érte.
ahogy Henrik is, akit pedig orvosai kifejezetten tiltottak eme zsíros csemegétől. Egy királynak azonban senki ne parancsoljon, gondolta, és így jó belakott az ingolával egy jó hangulatú vadászat után. Ájnak is esett utána, majd rövidesen kilehelte Ingola szagú lelkét. Miután törvényes fiú örököse nem volt, egy jó kis anarchia zúdult az országra halálával. Tanulság: attól, hogy valami jól csúszik, még okozhat dólást. 6. Sándor pápa, 1603. A spanyol Rodrigo Borgia Sándor néven vált a leghírhettebbé az összes pápa közül. A reneszánsz ihletében talán megbocsátandó bűn lenne az élet örömére való nyitottság, még ha egy egyházfőről is van szó, de az, hogy előszeretettel vette el mások életét is, az már örök kárhozatgyanús. Bőséges a szakirodalmat tetteinek, és még ha le is vesszük az utána következő pápák propagandáját, például a vérfertőzést a lányával, Lukréciával, akkor is marad bőven vitatatlan bűn a listán. A halála is ezzel függött össze. Fiával, Cesare Borgiával éppen egy rivális bíboros próbált eltenni lábalól egy fondolatos módszerrel. A mérges öves scolopendra, vagyis óriás százlábúra töltött bort kínált kupában a kinézett áldozatnak. Aki ezt lenyeli, annak a torkát összemarja a százlábú, a halál gyorsan beálló fulladás. Gond az, hogy egy szervezési hiba folytán összecserélték a kupát, és maga hörpintette ki az ízelt lábút. A pápa életéhez méltó halált szenvedett. Tanulság: az amatőr bűvészkedés nem mindig a hálátlan közönség miatt veszélyes. Zrínyi Miklós, 1664. A magyar történelemben messze a vaddisznó vezet az előkelőségek legyilkolásában. Ez nyilván nem véletlen, hiszen az urak mindig szerettek vadászni, a vatkan pedig kedvelt veszélyes zsákmány volt, így nem csoda, hogy első István fia, Imre herceg és Zrínyi Miklós is így lelte halálát. Mindkét esetben azonban már az egykorú és az utókorú történetírók egyaránt másra is gyanakodtak, Imre esetében egy vatkan negű besenyőre. Az biztos, hogy mindkét esetben volt, akinek érdekében állt volna egy gyilkosság is. Viszont szerény véleményem szerint egy vatkan valóban életveszélyes tud lenni, így okán borotvájának elv alapján inkább valószínűsíthető egy állati baleset. Zrínyi Miklós elsőben nem költőként zavarta a Habsburg és oszmán udvari köröket, hanem sikeres hadvezéri mi voltával. Amikor a két fél inkább a konfliktus tompításában volt érdekelt, mert a Habsburgok éppen a franciák ellen készültek, és nem akartak két fronton harcolni, zavaró lehetett, hogy egy magyar-horvát hadvezér rendre nyeri a csatákat. A húsba kötés nyilván nem jött be Zrínyinek, nagy tervet szövegetett, amelyben némi függetlenedés is vegyült. Kvalitásait illetően akár még sikere is vette volna tervét, ha nem jön ez a tragikus vadászbaleset. Talán Pozsonyig lehetett hallani, hogy a Hofburgan felélegeztek. A baleset a horvátországi Csátornya környékén esett meg. Már befejezték a vadászatot, amikor a balsors közbeszólt, pontosabban egy vadászmester, aki jelezte, hogy egy vatkan megsebesített. Zrínyi pár kísérővel a disznó után eredt, majd futva jött vissza az egyik kísérő, hogy oda az úr. És valóban az elszánt kan több sebet is ejtett a fején, de a legsúlyosabb az volt, hogy szinte átharapta a nyakát. Olyan gyors letett a támadás, hogy Zrínyi még lőni sem tudott. A sebzett bivajok és vatkanok sokszor támadnak vissza csellel, egy kanyarral oldalba kapva a támadójukat, és talán itt is ez történt. Mindesetre a vatkan győzött, és meg is úszta a vadászatot. Tanulság: még egy nagy stratégát is lehet győzni, ha lenézi az ellenfél taktikai felkészültségét. 3. Vilmos, 1702. A lovas baleset legalább olyan gyakori halálozási ok, mint a vadászat. Ebben nincs semmi különös, olyan, mint a jelen világban az autóbaleset. 3. Vilmos halálának története ennél komplexebb, egy igazi underground merénylővel. De először jön a rövid bemutatkozás. Vilmos orániai hercegként, vagyis hollandként került Anglia trónjára egy igen mozgalmas időszakban a királyi hatalom restaurációja után. Történelmi jelentősége abban állt, hogy a parlamentarizmus felé mozdult, és visszaszorította a katolikusokat. És egy igazi bulvárinfo, miután hallatlan botrány, csak egy szeretőt tartott a felesége mellett, megvádolták, hogy a férfiak iránt vonzódik. No, de térjünk vissza a halálához. Mint utaltam rá, lovas baleset érte, viszont nem véletlenül botlott meg Sorrel a királlyal a hátán. Mint egy agyafót ninja, egy vakon túlt akadályt a paták útjába, a ló botlott, a lovas pedig engedett a gravitációnak. A kulcson töréssel ágynak esett uralkodott, utána még tüdőgyulladás is érte, így a végzet beteljesedhetett. A király katolikus ellenségei ezek után The Little Gentleman in the Black Velvet Waistcoatra, vagyis a kis fekete bársonykabátos úriemberek kocintottak. Tanulság: sose becsüld alá a katolikus egyházat, van tapasztalatuk a föld alatti mozgalomban. Első Sándor, 1920.
A görögök vonzzák a tragikomédiát, ennek már tárgyaltuk egy élő, pontosabban Hold példáját. A következő eset sem kevésbé valószínűtlen. Első Sándor a török uralom alatt felszabadult fiatal görög állam Dániából importált király családjának sarjaként uralkodott. Túl nagy jelentősége nem volt, mint király, egyetlen említésre méltó tette az volt, hogy szembe ment az arisztokratikus kötelezettségének, szerelemből vette el közrendű feleségét. A halálával viszont felkerült a neve a történelem lapjaira. Történt ugyanis, hogy a nyári rezidenciájának a kertjében sétálgatott, mikor a német juhászkutyája, aminek mi más lehetett volna neve, mint Fritz, összekapott a gondnok kedvenc majmával, egy berber makákóval. Egy király azért király, hogy tekintély parancsoljon, így béketeremtésbe fogva igyekezett megregulázni a pimasz makákót. A majmokról viszont jól tudjuk, hogy nagyszedek a gorilla, pontosabban gerilla hadviselésben, és jött is a segítség a megszégyenített makákó egy társától, aki jól alfélen harabdálta az uralkodót. Ugyan a sebet ellátták, a király úgy döntött, nem kerít neki túl nagy jelentőséget, talán attól tartott, hogy micsoda újságcím kerekedne a majomcsatából. Ilyen hibát egy görög drámában nem lehet védeni. A sors bosszút is állt halálos vérmérgezés formájában. Tanulság: ha egy király vagy, sose alacsonyodj le a majmok szintjére. Steve Irvine, 2006. Modern világban nagyon kicsi a valószínűsége, hogy egy politikus állattámadásban halljon meg. Egyrészt a merészségük is kisebb, másrészt kevesebb a veszélyes állat. Jó, van helyettük sok bolond, akik terápiás célból akarnak híres embert lőni, de az más téma. Viszont megjelent egy új embertípus, a veszélyes állatcsesztető természet buvár, akiknek nem elég, hogy David Attenborough módjára véletlenül megbotlanak a világ legritkább madarában, hanem szinte belerőszakolják magukat a jobb sorsa érdemes áldozataik szájába. Sőt, volt olyan őrült, aki nem csak szinte. Szóval ennek az embertípusnak volt úttörője a túlmozgásos Steve Irvine, az ausztrál krokodil csesztető. Bár rengeteg veszélyes mutatványba ment bele a kamerák előtt, többször marta meg mérges kígyó is, a sors iróniája, hogy a végzet egy kifejezetten ártalmatlannak tűnő szituációval lette meg halálosan. Egy tüskés sáját akartak lefilmezni, amely alapvetően békés állat, de valószínűleg úgy megijedt a búvár árnyékától, talán ragadozó halnak nézte, hogy felcsapott a tüskés farkával, és pont a legrosszabb helyen érte szívónya Irvine-t, a szívetájékán. Az operatőrnek az volt a szigorú utasítás, hogy sose álljon le a felvevővel, akármi is történjen. És nem is állt le. Nem tudni, hogy tudott-e volna bármit is segíteni, valószínűleg nem, de minden esetre ez is csak növelte az eset abszurditását. Tanulság: aki folyamatosan kockáztat, annak a legidiótább baleset bekövetkeztének is hatalmasan nő a valószínűsége. Vége az áti halálokok felsorolásának, jöhet az eredményhirdetés. Vajon melyik lehet a hamis? Most jöhet egy kis hatásodás csend. A Bordzsák maklövése. Az való igaz, hogy terjeng a történelmi pletyka félre sikerült mérgezésről, ami lehet igaz is, kinézem belőlük, de az biztos, hogy nem szkolopendrával követte el, hanem valamivel hatékonyan méreggel, bőven volt Itáliában abból. Ugyanis lehetetlen, hogy valaki észrevétlenül le tudjon nyelni egy 15 centis tekergő százlábot egy korttyal. Remélem mindenki okulására szolgált ez a videó. Lesz még több ilyen hasonló, csak kövess a csatornát. És ha tetszett a videó és mégse követed, akkor csak szálljon föléd egy saskesejű karmában taxizó teknős.